Dodi! Diego, nézd! Gyere ide, fogyolj le, nagyon szép. Ki? Magam mosoly! Helyezze be a memóriakártyát. Mi van a telefonban? Nincs benne. Ki kérte Ha? ezt a Mi? dolgát? Mi nincs benne? Nem a miért. Hogy ne rendben? Megnézed, cimokaz meg mit csinálsz. Mondja, szia Maci! Lefotózod, drágám? Pici mackod, lefotózod? Azt írja, nincs benne a memóriakártya. Dudu. Ki az a Mici Maci? Dudi. Dudi, kukucs. Na kié az? Figyelj meg! Nézd ma ott a nyelve, nézd ott a nyelve. Az nem a nyelve, cukrokra fogad. Ez meg mi ez? És én megnégyem már ezt a pillanat. Nézzed, már mozogok mindenhol. Jézus talán. Kiabáljál már papának. Papa, gyere már! Kiabáljátok papának! Gyere, gyere, hűd meg papának!